Jézus Krisztus nevére minden térd meghajoljon, mennyeieké, földieké és föld alatt valóké. Ámen. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami Atyánktól, és a mi Urunk Jézus Krisztustól, a megfeszítettől és feltámadottól, Szentlélek Istenünk jelenlévő áldó és szentelő közösségében. Nagy szeretettel köszöntünk minden kedves testvérünket, a mai evangelizációs sorozatunk immár záró alkalmán, nem is olyan régen kezdődött, és nem sokára már a záró alkalom záró énekét is fogjuk énekelni, de a záró ének előtt, kedves testvérek, még lesz egy igehirdetés és egy kezdőének. A kezdőénekünket helyeinket elfoglalva énekeljük. A 434. dicséretünket mind a 4 versével, és adja az Úr, hogy az ige hallgatókat és ige hirdetőt mindnyájunkat Jézus Krisztus vezessen ő hozzá. Vezess Jézusunk, véled indulunk. 434. Nagyon szeretettel köszöntünk a mai estén is minden kedves testvérünket. Egy ilyen pluszadik gyakorlati információ, hogy még az első padokban is vannak helyek. Mondom, majd a ajtón álló és vendégfogadó házigazda testvéreknek legalább 5-6 hely van még elő, tehát akik közben érkeznek, nyugodtan lehet előre is tolmácsolni őket. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk minden kedves testvérünket, én azt fogalmazódok meg bennem, hogy bejöttem itt Isten tisztelet előtt, és bocsánat, akikkel nem tudtam kezet fogni, majd készít majd a kijáratkor mindenkivel sikerül majd, meg jó lenne név szerint köszönteni mindenkit. Az egyik, hogy hát nagyon hosszú idő lenne, másrészt meg nem tudom minden kedves testvérünknek a nevét. Látok ismerős és újonnan érkezett, közelről, messziről érkezett testvéreket, és adja az Úr, hogy mindnyájunknak legfőképpen egymással, hanem Jézus Krisztussal legyen személyes találkozásunk. Köszöntjük mindnyájunk nevében ma este is Bódis Miklós testvérünket, aki továbbra is hátszegi lelkipásztor. Még megvan az állása, bár nem sokat van otthon, de még nem kapott információt arról, hogy megszűnt volna. A mai igehirdetés címe záró alkalom, vele tovább vagy nélküle. Ugye tegnap este elég hozta Isten azt a rövid gondolatot, hogy milyen az, amikor valaki nem akarja magára venni az Isten üzenetét, hogy mindig a feleségnek, a gyereknek a
szomszédnak szól, megerősödtem abból, szól a feleségemnek is az Isten igéje, de úgy, hogy közben nekem is. És egy előző szolgálati helyünkről való emlék, amikor milyen az, amikor valaki úgy veszi magára, még vannak előhelyek, valaki úgy veszi magára az Isten üzenetét, ahogy nem kellene, tehát nem Istentől. Egyszer az előző szolgálati helyünkön volt valaki annyira őszinte, és az igényetés után odajött szemtől szemben, megmondta, hogy tiszteletes úr, ma bennünket kitetszett prédikálni. Tehát, hogy róla beszéltem, és úgy, hogy a falu is megértse, hogy ez most róluk van. Szóval mondom, hogy én nagyon örülök, hogy, és most majdnem kimondtam a nevét is, nagyon örülök, hogy kedves testvérem személyesen vette az Isten üzenetét, de én nem arra gondoltam, hogy most őt piszkálni, hanem Isten rám bízta azt az üzenetet, még van hely elől. Isten rám bízta ezt az üzenetet, és nagyon örülök, hogy a kedves testvér személyesen vette. Láttam is, hogy szeret is, de nem nagyon akart elfogadni, meg nem nagyon érteni, és nem sokkal ezután elutaztunk nyári szabadságra, és 2-3 hétig helyettes lelkipásztor volt. És mondja a kedves, szeretett gyülekezetednek ismerősünk, amikor visszajöttünk, hogy nagyon örülök. Ezt mondja, most már megértettem, hogy a múltkor igazat tetszett mondani, hogy nem bennünket tetszett kiprédikálni, mert jött ez a vendéglelkész, aki nem ismeri a mi családi helyzetünket, és ugyanúgy rólunk beszélt mind a 3 Isten tiszteleten. Testvérek, adja az Úr, hogy ilyen személyesen vegyük Isten üzenetét, de nem az igehirdető személyétől, hanem az élő Istentől, mert az élő Isten mindnyájunkat nagyon jól ismer, és mindnyájunk kérdésére minden igében és minden igehirdetésben választ tud adni, választ ad, kérdés, hogy mi elfogadjuk tőle a személyes vezetést. Akkor még 2 gyakorlati információ, ami minden este elhangzott, hogy a mobiltelefonjainkat ellenőrizzük le, hogy kikapcsolt állapotban vannak. Most még van egy olyan szünet, amikor lehet nyugodtan dallammal is kikapcsolni, rezgő állapotról is vegyük le a telefonokat, gyermekmegőrzés történik, és természetesen hívogatunk a istentiszteleti alkalmainkra is, ami majd holnap esti imaközösségünk, vasárnapi istentiszteletünk és minden más alkalmunk. Isten még ezt a igét helyezte a szívemre, ő mondja Zsoltárok 46:11-ből, csendesedjetek el, és tudjátok meg, hogy én vagyok az Isten. Az evangelizációs hetünk énekét énekeljük 218. hallelujjáinak a papírról, a nagy mélységből szüntelen, hozzánk kiáltó Istenem. Amen.